Na sziasztok! Az új hangrögzítő készülékemet, a Zoom H1-en próbálgatom. És mivel még nem csináltam videót a saját motoromról, ezért gondoltam, egyúttal beszámolok a GSX-R 750 K4-el szerzett tapasztalataimról is. Aztán meglátjuk, milyen lesz a hangminősége, és lehet készítek majd egy részletesebb bemutató videót is. Eljöttem ide a kis tanyavilágba motorozni, van egy kacskaringósabb út. Sajnos itt az Alföldön nem igazán vannak szerpentinek, úgyhogy ilyen vidéki utakon tudunk csak itt motorozni. No de ez van. Na itt teherautót elkerüljük szépen, megyünk hazafele. Úgyhogy sorra vesszük itt a tulajdonságait, ami érdekes lehet a motornak. Kicsit most ilyen kimondottan vlogolós lesz az a rész. Nem állok ki a motor mellé, de mint mondtam, majd lehet készítek egy kimondottan bemutató jellegű videót. Na. Reméltem nem jön át keresztbe a biciklis előttem. Na jó, hát vegyük sorra akkor a motor tulajdonságait. Teljesítmény. Na húzzuk el neki! 145 lóerő főtengelyen gyárilag. Na nézzük, hogy gyorsul. Mire nem elég ez, úgy őszintén? Versenypályára, sok utcán, bőven elég. Most volt lemérve padon, 125,7 lóerőt tudott. Persze ez főtengelyen mérve, nem... Bocsánat, hátsó keréken, nem főtengelyen mérve. Hát a 145 lóerő az főtengelyen mért alatt. Gyönyörűen veszi a lapot, tehát imádom. Ergonómia. Lehet vele túrázni, de hogyha jó rázós úton mész, akkor... akkor nagyon vágy, hogy túl a motorra. Amikor minden jó, akkor imádatos sportos a futóműve. Viszont megjártam vele Moldovát és Ausztriát és két személyen megpakolva, de két személlyel gübbeszkedni nem olyan jó. Ugye az ülés lejt előre, szóval amikor esik az eső, az kellemes, amikor csúszkálsz előre rá a tankra folyamatosan. De feltettem volna a túrakormányt, amit megvásároltam hozzá, akkor az sokat segítene kényelembe, meg hát hogy tartsa magamat abba is. Fékrendszer.
Na akkor fake próba. Hát szerintem elég jó. Nyomáspontja az, amit nem nagyon szeretek. Előző Suzuki is ilyen volt egyébként. Az intenzívebb pályahasználatkor nekem elkezdett egyre bejebb mászni ez a nyomáspont, hogy nekem annyira nem jött be. Most elmelegszik kicsit. Ez viszont a gyorsulás, amit ő mindig szeretünk. Motorhang. Üzemanyagfogyasztás. Ami az étvágyát illetén, általában 6 literrel számolok. Ennél meg az előző motoromnál is, az SV1000-nél is 6 literrel számoltam. És ha elmegyek lábon pályázni, hazafele tankolok, akkor nem evett 6 litert a motor, azt figyeltem. Egy 5-8-5-7 persze, hogyha Euroringre megyek. Nyilván egy Hungaroringen gyanítom, hogy többet tenne a motor, úgyhogy arról nem tudok beszámolni. Hát túrázós tempónál meg 5 liter fölé egy kicsit, ha megy. Kezelhetőség. 190 kg-s menetkész tömegének, illetve sportos futóművének hála könnyen mozgatható a motor. Viszont vannak ilyen dolgok, mint például gázreakció, amit nem dicsérnék meg. Elzárt gázállásról most is ránt egyet a motor, amit nem szeretek, és próbáltam másik ilyen 750-et, ugyanilyen volt. Illetve a váltó lehet egy kicsit finomabb, a kuplungja puhább, úgyhogy ezek ilyen finomítani való dolgok. De hát na, összességében remek motor, de például a CBR600 F4i, amit próbáltam, mielőtt ezt megvettem, az sokkal finomabban kezelhető. Jó, mondjuk nem is megy úgy, mint ez a motor. Típushibák. Ami a típushibákat illeti, van két ismert típushibája ennek a motornak. Az egyik, ami a 600-as kistesőjét is érinti, az nem más, mint a injektor vezérlő elektronika nyáklapnak a meghibásodása. Jó rázós az út. De szerencsére kiküszöbölhető, hogyha eltörik ott egy láb, akkor át lehet hidalni, és onnantól kezdve ismét pörög a motor. Onnan ismerni fel a hibát egyébként, hogy kijön az F villámpa, és a 6000 környékétől nem igazán akar fölpörögni a gép. Ez a legtöbbnél előjön. Másik pedig a TPS szenzor, ami ismert. Sajnos ez sok Suzuki-nál elő szokott jönni, a TPS szenzor. Na meg hát volt egy felszabályozó problémám is, összeolvadt a csatlakozó. Ezen kívül rengeteg mindent kicseréltettem, mint szimmeringeket, hátsó kerékbe menesztőgumit, kerékcsapágyakat, mindent elég alaposan átnézettem. Úgyhogy ha netán egyszer ezt a motort eladom, akkor valaki nagyon jól fog járni vele. De hát most találok egy titkot, gondolkozom rajta, hogy lecseréljem, de még nagyon nem tudom. Összegzés. Ugye milyen szép a Tisza így ősszel?
Na hát akkor összegezzem azt a motort. Mivel van lehetőségem új motorokkal menni. Azt kell mondjam, hogy ez a GSX-R 750 felértékelődött bennem. Nem azért, mert rosszak lennének az új motorok, szó se róla. Csak egyszerűen átgondoltam azt, hogy mennyiért lehet megkapni egy ilyen 750-et, meg mondjuk egy új motort, és akárhogyan is nézzük, 190 kg, meg van hozzá, hát gyárérték szerint 145 lóerő, ami egy remek teljesítmény súlyarány. Nyilván nincsenek benne okos elektronikák, ami mondjuk a menetbiztonságot növelni. Igen, egy ABS mondjuk jól jönne, hogyha vészfékezni kell. Jó mutatja azt, hogy mennyire jó árértékarányú motor, hogy nem sokat találni belőle a használt piacon. Pláne, hogyha valaki megveszi a 2005-ben megjelent ünnepi kiadást, és az gyári állapotú, hát akkor azt megéri elrakni a vitrínbe. És igen, egy 17 éves technikáról beszélünk, nem trendi, nem új, de remekül lehet vele motorozni. A kényelme kíván egy kis kompromisszumot. Kezelhetőségét szerintem ez a gázreakció egy kicsit lerontja, de együtt lehet vele élni. Eleint én is szenvedtem vele az Euroringen, mert mindig rántott a kanyarból kifele, de ahogy lendületesebben tudtam menni, tehát jobb köridőt, úgy már nem jelentkezett, mert már magasabb fordulatszám tartományból jöttem ki a kanyarból. Ha valaki ilyen motort tervez venni, egyébként jó szívvel ajánlom. Megmondom őszintén, nem szeretem dicsérni a saját motorjaimat, mert szerintem nem jó elfogultnak lenni, de jó szívvel ajánlok egy ilyen Kani KS 750-et bárkinek.